Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok. Ma április 17-e van, ugye szerda, és felmerült egy olyan kérdés a részletekről, hogy tegyünk már helyre egy nagyon fontos dolgot, szabad-e a kisnyulakat megfogni, mikor megszületnek, tehát szabad-e benyúlni a fészekbe, vagy sem. Úgy igazából először is magamról annyit szeretnék pár szót ejteni, hogy 2007 óta foglalkozok nyulakkal, hogyha új vagy a csatornámon, akkor jó, hogyha tudod, illetve 2015 óta már tenyésztem is őket. Átlagosan éves szinten ilyen 800 darab nyúl szokott a tenyészetembe születni, és ezeket szoktam értékesíteni, akár húsban, akár élve, de elsősorban tenyésznyulakként. Tehát célom az, hogy minél minőségibb tenyészállatokat kapjanak tőlem azok a vásárlók, akik szeretnének továbbra is, vagy ők is szeretnének foglalkozni továbbtartással. Ha még új vagy a csatornámon, és tetszett, amit hallani fogsz, akkor kérlek, lájkold a videót, és oszd meg az ismerőseiddel. És hát természetesen nézd meg a többi videóimat is, mert rengeteg témában már közel 100 videó található a csatornán, és abból legalább 40 különböző szakmai kérdéseket tárgyal. És most is egy ilyen kérdésről fogunk beszélni, tehát szabad-e megfogni a kisnyulakat, vagy nem szabad. És hát elsősorban igen, de másodszorban nem. Tehát annak is igaza van, aki megfogja és megszámolja, és annak is igaza van, aki nem nyúl hozzá. És megmondom a kettő közti különbséget. Először is, hogyha te vagy a nyúl tartó, vagy nyúl tenyésztő, és valóban szívvel, lélekkel csinálod a munkádat, van is egy ilyen csoport a Facebookon, hogy nyúltenyésztés, szívvel, lélekkel, ez nagyon tetszik ez a név, mert ez tényleg az igazi nyúltenyésztő az szívvel és lélekkel tenyészti a nyulait, vagy tartsa a nyulait, és akkor garantáltan általában jó eredménye szokott lenni, főleg ha a szakmai részekre is odafigyel. Tehát, hogyha te szívvel, lélekkel tenyészted a nyulaidat, akkor igenis nyugodtan, az azt jelenti, hogy napi szinten kapcsolatban vagy velük, ugye etetés, itatás kapcsán, illetve amikor tisztítod a ketrecet, nem mindegy, hogy hogyan bánsz ezekkel a nyulakkal, és ez visszavezetődik majd az igen és nem kérdésre, tehát nem mindegy, hogy hogyan bánsz a nyulakkal, mennyire ismerik a te szagodat, a te illatodat a nyulaid, mennyire bánsz jó velük, és hogyha ez minden megvan, akkor érdekes módon az esetek 99,9%-ában ezek a nyúltartók vagy nyúltenyésztők minden gond nélkül benyúlhatnak a fészekbe, mivel az anyanyúl ismeri a te szagodat, és abszolút semmi gond nem lesz, amiatt, hogy belenyúltál a fészekben. És általában akkor van probléma, hogyha nem ismeri a te szagodat, vagy pedig agresszív a nyúl, vagy lázas a nyúl pont fialás után. Ilyenkor célszerű kivenni magát az anyanyulat a kicsiktől, hogy ne lássa, amikor belenyúlsz magába a fészekbe, de mindenképpen rendszeresen minden fialás után célszerű megszámolni a nyulak mennyiségét, többokból kifolyólag. Először is, hogy nincs-e túl nagy mennyiség. Mert például most akármilyen nyulat fialt le, de átlagosan, ha nem egy húsnyúlról beszélünk, tehát pannonról, vagy egy burgundi vörösről, akkor azok általában nem bírnak olyan könnyedén, nagyon megsínlik, hogyha több mint 8-9 nyulat kell felnevelniük. Még a 8-9-et is megsínlik, átlagosan a 6-7 nyúl, akár a német óriásnak, vagy más nyulaknak az ideális mennyiség. Hogyha többet fialnak, akkor mire felnőnek, tehát maga az anyát is nagyon meg fogja viselni. Ezért is célszerű egyrészt megszámolni. Másrészt célszerű megnézni, hogy nincs-e köztük olyan, ami eleve holtan született. Ha benne van, főleg nyáron, minél hamarabb el kell távolítani a kicsik közül, hiszen tudjuk azt, hogy beköpi a légy, büdösödni kezd, bomlani kezd, tehát ennek mindenképpen problémája lesz, és problémát fog okozni, akár további elhullást okozhat a kicsik között, úgyhogy ezt is célszerű megtenni. Jellegzetes szaga van a lebomló nyúlnak, én már szinte mondhatom azt, hogy kilométerekről ki tudnám szűrni, de hát ha nem is igaz ez, de hogyha megyek a ketreceim közelébe, rögtön megérzem ezt az illatot, és rögtön tudom, hogyha valahol elpusztult egy kis nyúl. Mert ez nem csak a születés napján, hanem az elkövetkezendő 3-5 napban, vagy 10 napban is, míg ki nem bújnak a fészekből, a pusztulás megtörténhet.
Tehát ezért is fontos elsődlegesen benyúlni a fészekbe. Nagyon fontos, hogy ugye, ha látjuk az anyán, hogy agresszív, akkor különítsük el, és nagyon fontos az, hogy amennyiben látjuk, hogy se elkülöníteni nem tudjuk, vagy eleve nem úgy álltunk a nyulakhoz, mint ahogy elmondtam, szívvel és lélekkel, akkor viszont avval teszünk jót, hogyha nem nyúlunk be, nem feltétlen nyúlunk be a fészekbe, mert megeshet, hogy pont emiatt valóban szét fogja dobálni. Tehát a régi nyulászok sem mondtak úgy igazából butaságot ezzel kapcsolatosan, csak ők úgy gondolták, hogy minden esetben szét fogja dobálni az anyanyula a kicsiket, de ez nem igaz, nem minden esetben, sőt, az esetek jelentős részében nincs szétdobálás, hogyha te megfelelően tartottad őket. Harmadik nagyon fontos, hogy ki tudod szűrni a satnyább nyulakat. Régebben még nem fajnyulakkal foglalkoztam, hanem különböző keverék, vagy rossz helyről vásárolt nyulakkal, inkább így mondanám, nem is, hogy keverék nyulak, mert igyekeztem én mindig a minőségre menni, csak hát az igazság az a kezdet-kezdetén, mikor kezdtem a nyulakat tartani, még én is sajnáltam a normálisabb összegeket ahhoz, hogy jó tenyésztőhöz menjek, és inkább elmentem ahhoz a tenyésztőhöz, aki tenyésztőnek mondta magát, és mondjuk féláron adta az igazi tenyésztőhöz képest az ő nyulát, és ugye ennek az is lett az eredménye. Volt úgy, hogy nálam is bekerült akár a kezdet-kezdetén, ugye ez 17 év, az nem kevés idő, bekerült, hogy utólag derült ki, hogy ugye amit hoztam párba nyulat, azok testvérek voltak. Holott azt mondta, hogy nem testvérek. És ugye megjelent a különböző betegségek a nyulászatomba, ami ezzel vele jár. Vagy például különböző nagyságú nyulak születtek. Tehát voltak, amik megszületett és ekkora volt mondjuk német óriásban, ami reális, de volt, amik csak fele akkora volt születése pillanatában, és nem is egyformán táplálkoztak, nem is egyformán növekedtek, tehát egyik elnyomta a másikat, és tehát szóval rengeteg problémát okozott. Éppen ezért mindig azt mondom, hogy ne sajnáljátok, amikor tenyésznyúról van szó, igenis menjetek el egy jó tenyésztőhöz, ahol le tudjátok ellenőrizni az állományt, és lássátok azt is, hogy nyúl a nyulakhoz, hogy veszi ki, hogy rakja vissza. Van-e abba élet, van-e abba szeretet, van-e abba gondoskodás. Mert aki úgy bánik a nyulakkal, mint egy kapcával, láttam ilyet is, sőt ismerősöm is, nem is messze lakik tőlünk, hát én mindig azt mondom, hogy az ne nyulat tartson, hanem mondjuk krokodilt, és akkor azzal bánhat úgy, vagy oroszlánt, vagy valami hasonló, de semmiféleképpen ne nyulat. Úgyhogy remélem sikerült ezt a kérdést is megválaszolni, tehát még egyszer visszatérve, igenis, hogyha te szereted a nyuladat, és foglalkozol velük, akkor nyugodtan simogasd meg az anyanyulat, és aztán nyújj be a fészekbe, pakold ki a fészket, számold meg a kis nyulakat, akár aznap, mikor megszületett, de hagyjál neki persze pár órát, míg felszáradnak, az anya letisztítja, és a többi, és a többi. Illetve nyugodtan, ha szétmásztak a fészekből, általában akkor szoktak szétmászni, az anya nem akar nekik rögtön enni adni, akkor ragd vissza a fészekbe. Ne lepődj meg akkor sem, hogyha két fészket látol egymás mellett. Van úgy, hogy az anya külön válassza tudatosan, amikor sokat fial, két fészket csinál, és vagy az egyiket, vagy a másikat fogja gondozni, de volt rá példa, hogy mivel lázas volt, azért válogatta ketté, gondolt, hogy nem fogja tudni az egész nyulat felnevelni, tehát nagyon egy intelligens állat ilyen téren, hanem szépen ketté részre választotta, és végül rájött, hogy mind a kettőt tudja etetni, és mind a kettőt etette. És hogy igazából a 14 darabból 12-t felnevelt végül. Úgyhogy sok sikert kívánok nektek az ilyen továbbtartásokhoz. Remélem, hogy hasznos volt a válaszom, és abba is, hogy ne nyújj bele, hogyha nem szívvel és lélekkel tartod a nyulaidat. Akkor egyszerűen várd meg, míg majd kibújnak, és csak akkor nyújj bele, hogyha véletlenül érzed a szagot, hogy most már muszáj belenyúlni. Köszönöm, hogy végignéztél, köszönöm, hogy a végignézéseddel és a lájkoddal támogatod a csatornámat. Bízok benne, hogy ha küldtök még kérdéseket, tudok még sok értékes és jó dolgot nektek válaszként mondani. Sziasztok!